Nevettek, amikor nem mondtam semmit. A húgom vőlegénye felemelte a poharát, és gúnyosan mosolygott. Te a haditengerészetnél szolgálsz. Ez aranyos. Az egész asztal csatlakozott, mintha ez valami ártalmatlan vicc lett volna. A nővérem szeme figyelmeztetett. Ne ronczd el a pillanatot, Blanc. Így hát mosolyogtam, ahogy mindig is tettem, lenyelve a mellkasomban felgyülemlő forróságot. De azon az éjszakán valami megrepett, egy csendes, tiszta törés belül, ami sosem gyógyulna be. Évek óta elhanyagoltam magam, hogy kényelmesebbé tegyem őket, végre rájöttem az igazságra. Nem tudták, hogy a nevem Blanc Crawford, és fogalmuk sem volt arról, hogy kinek nevetnek. Soha nem érdekelt a fogadás, az a fajta, ahol az emberek hangosabban nevetnek, mint szükséges, és olyan dolgokat mondanak, amiket nem gondolnak komolyan. Mégis, azon az éjszakán ott voltam. Ez volt a húgom, moly eljegyési vacsorája a napavölgyben, egy csillogó szőlőültetvényteremben, amelyet gyertyafény és dzsezz ölelt körül. A levegő vörösbor és fényes hiúság illatát árasztotta. Minden vendég úgy tűnt, mintha előadást tartana, mintha tapsra vártak volna minden udvarias mondat végén. Egyedül maradtam a bár közelében, egy egyszerű tengerészkék ruhába burkolózva. Nincs egyenruha, nincs érem, nincs jelvény, csak én, a család csendes utólagos gondolata, az a furcsa, aki sosem illett az ő sikerdefiníciójukba. Moly hangja átszűrődött a zenén, fényes és gondtalan. Mindenki, ez az én nagynéném, Blanc. A haditengerészetnél szolgál. Valami logisztikával foglalkozik, azt hiszem. Egy lágy nevetés hulláma követte. A vőlegénye, Ethan Lell, felemelte a poharát, úgy vigyorgott, mintha éppen egy ártalmatlan viccet dobott volna a szobába. Ez aranyos. Szóval, te intézed a szállítmányozási űrlapokat. Úgy mosolyogtam, ahogy egy katona szokott vihar előtt. És lassan korcsoltam egyet a borból. Meleg és gazdag volt, de egy éles keserűség terjedt el a torkomban, egy ismerős íz, amit az évek során megtanultam lenyelni. Senki az asztalnál nem tudta, hogy 6 órával korábban aláírtam a telepítési parancsokat, amelyek egy teljes hordozócsoportot mozgattak Guamból egy mentőmisszióra a Dél-kínai tengeren. Senki sem tudta, hogy több embert parancsoltam, mint amennyien valaha is elférnének ebben a teremben. És egyikük sem akarta tudni. Számukra csak az ártalmatlan nagynéni voltam, akinek egy biztonságos kis haditengerészeti íróasztali munkája van, valaki, aki szépen megöregedett az irrelevanciába. Átcsíptem a nővérem pillantását a terem másik végéből, egy zavarodott szág villanása, ami mosoly mögé volt rejtve. Úgy tűnt, megkönnyebbült, hogy csendben vagyok. Megkönnyebbült, hogy nem fogok mondani semmit, ami tönkretehetné a tökéletes estéjüket. A családomnál a sikert csak akkor ünnepelték, ha senki sem érezte magát kényelmetlenül. Így hát mosolyogtam. Hallgattam. Hagytam, hogy nevessenek. De a nyugodt felszín alatt valami elkezdett elmozdulni. Egy csendes, precíz törés, amit szinte hallani tudtam. Fogalmuk sem volt arról, hogy az a nő, akit kigúnyoltak, valaha a tenger fölött parancsolt, amelyre ittak. Hagyjuk őket nevetni, gondoltam. Ez az este nem Jackszel fog véget érni. Egy héttel a vacsora előtt csörgött az irodai telefonom. Helen volt. A hangja mindig azt a keveréket hordozta, ami sajnálat és tekintély. Az a hang, aki régóta eldöntötte, hogy tudja, mi a legjobb mindenki más számára. Nem kérdezte, hogy vagyok vagy honnan telefonálok. Egyből a gondjára tért. Ne viseld az egyenruhád a fogadáson. Rendben. Túl kemény. Az emberek kényelmetlenül érezhetik magukat. És ott lesz Ethan apja. Richard Lell. Hallottál már róla? Hátradőltem a székemben, a szemem a falon lévő, fénylő csendes óceáni térképre szegeződött. A mozgás vonalai, a kódolt koordináták, a hatalom csendes zübbögése.
Mindez olyan távol állt Helen jótékonysági gáláitól és ünnepi üdvözlőlapjaitól. Egyszerűen válaszoltam, hallottam. Amikor a hívás véget ért, megnyitottam a titkosított terminálomat, és néhány szót írtam a védelmi adatbázisba. Contractor Lovell Dynamics, Project Atlas, adatbázis ellenőrzés alatt. Egyetlen sor szöveg villogott a képernyőn, hideg és pontos, de mosolyt csalt az arcomra. Az ember, akit a nővérem annyira szeretett volna lenyűgözni, ugyanaz az ember volt, akinek a cége aktív vizsgálat alatt állt a parancsnokságom által. Nem mondtam el neki. Nem volt rá szükségem. Csak később, azon az éjszakán írtam vissza. Ne aggulj, Helen! Udvarias leszek. Fogalma sem volt róla, hogy éppen egy altengernagyot kért meg arra, hogy rejtse el a rangját, hogy ne sértsen meg egy embert, akit akár egy szövetségi meghallgatásra is behívhattam volna. Nem kellett bosszút terveznem. Csak várnom kellett. Néha a csend saját következményeket rendez. A fogadás előtti éjszakán az apartmanom ablakánál ültem San Diegóban. A kikötő fényei csillogtak a fekete vízen, a hullámok ritmusa olyan állandó volt, mint egy szízzerés. A levegő sós és dízelszagú, ismerős, megnyugtató. Amikor 16 éves voltam, apánk meghalt, és Helen örökölte a családi reflektorfényt. Ő lett a tökéletes Crawford lány. Magániszkola, fehér ruhák, vasárnapi ebédek. Én voltam a másik, a lány, aki hajókat nézett a fiúk helyett. Anyánk mindig sóhajtott, és azt mondta, egy lány egyenruhában elriasztja a jó férfiakat. Nem tévedett. Soha nem házasodtam meg. De egyetlen dolgot sem bántam meg. Ez a választás elvitt a világ másik végére, a Sulu-tengerhez, ahol egy mentőakciót irányítottam, amely 42 túszt mentett ki egy eltérített teherhajóról. Nincsenek címlapok, nincsenek érmek. A küldetés napfelkeltéig titkos volt. Karrierem legnagyobb pillanata, amiről soha nem beszélhettem. A családomban a magazinokban megjelenő cikkeket és a jótékonysági események stockfotóit ünnepelték. Életeket mentettem, és ők soha észre sem vették. Akkor értettem meg, hogy két külön világban élek, az egyik a képre épült, a másik az igazságra. Helen az elsőhöz tartozott. Én a másodiknak adtam az életem. Kikapcsoltam a lámpát, és néztem, ahogy a kikötő halvány kék fénye pulzál a távolban. Ha azt akarták, hogy megint csendben maradjak, rendben. De ezúttal a csendem szándékos lesz. Ezúttal én választom meg, hogyan kerül a felszínre az igazság. Korábban érkeztem, mint bárki várta volna. Gyertyák pislákoltak a hosszú asztalon. Visszatükröződésük lassan mozgó vércsíkokként folyt a vörösbor felszínére. A napavölgy levegője tele volt azzal a fajta udvariassággal, ami elfolytja az igazságot. Minden mosoly kiszámított, minden készfogás rejtett tranzakciót hordozott. Leültem az asztal végén, elég közel ahhoz, hogy halljam, de elég távol ahhoz, hogy megfigyelhessem. Helen a vendégek között lebegett, ragyogva a begyakorolt bájával, Richard lelkarjához kapaszkodva, mintha megtalálta volna a jegyét a társadalmi halhatatlanságra. Richard maga olyan férfi benyomását keltette, aki hozzászokott a hatalomhoz, ezüst hajjal, megfontolt testtartással és olyan szemekkel, amelyek parancsokat adtak ki, de sosem néztek szembe a következményekkel. Amikor végre a tekintetem találkozott az övével, elmosolyodott. Az a fajta mosoly, amit a gazdag emberek viselnek, amikor azt hiszik, már megnyerték a csatát. Szóval, hallom, hajókkal dolgozol. Biztos stresszes íróasztali munka. Letettem a poharamat, érezve a szár melegét az ujjaim alatt. Néha, mondtam, de életben tartsa az embereket. Rövid, sekély nevetése volt. A többiek is csatlakoztak a kristály és az ezüst étkészlet visszhangzó hangjához. Helen gyorsan közbeszólt, hangja szégyennel cukrozva. Ó, ő logisztikát kezel. Nem harci típus.
A beszélgetés tovább sodródott, otthagyva engem a laza elutasításuk nyomában. Mozdulatlan maradtam, a szemem Richward ezüst óráján csillogott, egy fekete számlapos időmérő, amelyen a Wardwell Systems emblémája volt grávírozva. Egy vállalkozó, akit egyszer felfüggesztettek a radaradatok hamisítása miatt. Az a dosszié 2 évvel ezelőtt került az asztalomra. Most pedig éppen előttem ragyogott. Csendesen vettem egy levegőt, tartva a pulzuszomat. Emlékeztettem magam, hogy a csend mindig is a legélesebb fegyverem volt. Később, amikor egy felszolgáló újra töltötte a poharakat, egy idősebb férfi az asztal végén rám hunyorgott. Crawford ellentengernagy, ön alatt szolgáltam Yokosuka-ban. Nem igaz? Minden villa megállt a levegőben. Helen túl hangosan nevetett, a hangja kissé megremegett. Biztosan téved. A nővérem nem ilyen típusú haditengerészet. Lassanként a pohárra néztem, figyelve, ahogy a vörös fény csillog a terítőkön. Nem téved, mondtam halkan, de a szavak elérték a szoba minden sarkát. A jazz zenekar megtorpant. A levegő megfagyott. Helen szeme éles figyelmeztetéssel vágott rám. Richard ismét tanulmányozott, ezúttal közelebbről, mintha csak valami olyasmit pillantott volna meg, amit nem tudott pontosan megnevezni, de ösztönösen félt tőle. És abban a csendben éreztem az első remegést egy viharban, amiről még nem tudtak. Az este elhúzódott, saját állarcába burkolózva. Az evőeszközök csilingelése és a sekélyes nevetések robbanásai olyanok voltak, mint a parfüm, amely elfedi a rothadást alatta. Elég csendben maradtam. Űszön, aki még mindig szeretett volna benyomást tenni, közelebb hajolt hozzám egy grimasz kíséretében. Talán segíthetnél díszíteni a hajó nagynényét. Jól értesz a dizájnhoz. Helen nevetése túl gyorsan jött. Túl fényes mentőcsónak, amit a növekvő vízbe dobtak. Richard mellette kuncogott, de a pillantása rám villant, reakciót keresve. Hagyom, hogy a szavak nyúljanak, egyszer megforgattam a boros poharamat a tenyerem között, mielőtt megszólaltam. Már megtettem. Én terveztem, hogyan mozognak. A szavak átvágtak a beszélgetésen, mint egy penge. A zene félbeszakadt. Minden pár szem rám fordult. Richard pislogott, ajkai elnyíltak, a magabiztossága lassan elpárolgott. Helen nehezen nyelt, az arca elsápadt. Moly úgy nézett rám, mintha most először igazán látna. Richard óvatosan letette a poharát, a szára remegett. Nagyon jó humora van, Miss Crawford. Keresztül néztem a tekintetén, nem pislogva. Nem igazán. A munkám nem hagy sok helyet a vicceknek. Az asztal alatt Helen keze rátalált az enyémre, szorosan megfogva. Kérlek, Blanc, ne tedd ezt furcsa. Kihúztam a kezem. Már így is furcsa, Helen. Csak sosem vetted észre. Senki sem mert megszólalni. A csend nehezedett, nyomást gyakorolt a falakra, míg még a csillár is úgy tűnt, hogy feszültséggel zúg. Néhány vendég kényszeredett udvariasságokat suttogott egymásnak, úgy téve, mintha nem éreznék a változást, de akár már megtörtént. Richard elfordult, mocsogott valamit egy pincérnek, több bort kért. Helen újra mosolygott, törékeny, és remegő kézzel emelte a poharát. Hátradőltem, érezve, ahogy a nyugalom leereszkedik rám, mint egy állandó árapály. Nem kellett kiabálnom, nem kellett semmit bizonyítanom. Az igazság már végezte a dolgát. Néha a legfélelmetesebb hang egy szobában a nevetés hiánya. És ahogy rájuk néztem, az összes emberre, aki egy életen át alábecsült, rájöttem, végre csendben voltak. Nem azért, mert tiszteltek, hanem mert féltek attól, amit esetleg megtudhatnak. Nem haragból hagytam el az asztalt, hanem mert a pillanat megérett. Az erkélyen az éjszakai levegő átsuhant a szőlővesszők között, hűvös és közömbös. Megnyomtam az inkriptött telefonomat, és beírtam egy rövid parancsot Ruiznak.
Hozd az Atlas File-t. Teljes díszegyenruhában. Csendesen érkezz. A válasza 2 szóban érkezett. Értettem, asszonyom. A hangtónusa egy csapás volt. Ott landolt, ahol kellett. Vissza a terembe, Helen úgy mosolygott, mintha a csendem a megadást jelentette volna. Látod? Richardnak mormolta. Ő megnyugodott, és hangosan, elégedetten emelte a poharát. Itt a köszöntés a bátor férfiaknak, akik védik tengereinket, jelentette ki, és a kórus válaszolt. Hagytam, hogy ünnepeljenek. Nem emeltem a poharam. Elfelejtettétek a nőket. Mondtam, a hangom mértéktartó volt. Néhány zavarba ejtő nevetés tört ki. Üszön próbálta elrejteni a viccel, hogy természetesen a nők is, különösen a logisztikában. Helen kemény pillantást vetett rám. A szám sarkát megemeltem. Igen, a logisztika megakadályozza a flották elsüllyedését, mondtam, és a szavak hideg fröccsenésként érkeztek. Richard pislogott, flörtölt a szórakozással, és azt mondta, hogy a munkám biztosan fontos. Hamarosan megtudod, válaszoltam. A csevegés alatt a levegő megváltozott. Egy üzenet érkezett Ruiztól, hogy készen áll, egyensúlyoztam a poharat, körülnéztem az Oblivious arcokon. Helen pletykálkozott egy szomszéddal, Richard anekdotáit csiszolgatta, Moly nevetett, mert Moly mindig nevetett. Biztonságban érezték magukat a tudatlanságukban. Azt gondoltam, hogy a megfelelés nem megadás, hanem álcázás. Ma este meg fogom mutatni nekik, mit is jelent valójában ez az álcázás. Körülbelül 9-kor a zene lelassult. Párban úszkáló párok léptek a táncparketre, és a terem lágy, meleg fénybe burkolózott. Csendben ültem, a boromat tartva, várva a következő felvonásra egy olyan darabban, amelyet ők úgy gondoltak, hogy rendeznek. Egy fehér fénycsóva vágott át az ajtón, és a szoba megfordult. Ruins parancsnok fehér egyenruhában, kesztyűben, ropogósan lépett be, egy zárt bőröndöt hozva. Egyenesen a székemhez ment, és egy olyan hangon jelentette be, amely betöltötte a teret. Crawford ellentengernagy, asszonyom, biztonságos hívása van a titkárral az Atlas projektről. Richard kezében a pohár megcsúszott. A parketten landolt, és összetört egy olyan hanggal, amely nem hagyott helyet a színlelésnek. Helen sápadt lett. Richard dadogva mondta, ellentengernagy, felálltam, kisimítottam a szoknyámat, és megálltam előtte rezzenéstelenül. Így van, én felügyelem a szerződéseit, emerl el. Ruins letette a bőröndöt az asztalra, és kinyitotta, mint egy bíró, aki bizonyítékot mutat be. A zene elhalt, a nevetés elpárolgott. A fogadás egy improvizált tájékoztatóvá vált. A körülöttünk lévő luxus hirtelen törékenynek, papírvékonynak tűnt. Admirális, nem realizáltam, próbálkozott Richard. Nem, szakítottam félbe. Ön úgy döntött, hogy nem realizál. Őszön megfagyott, félmosollyal az arcán. Moly arca megváltozott, valami olyan érzés küzdött benne, mint a megértés és a szégyen. Helen állt, remegő kezekkel próbálva menteni a helyzetet. Blanc, ez nem megfelelő, kezdte. Akkor sem, ha hazudik, hogy lenyűgözzön egy bűnözői vállalkozót, válaszoltam, alacsony hangon. Ruins mereven állt a hátam mögött, az egyenruhája fehérje, éles sávja volt az igazságnak a szoba meleg aranyozása ellen. Richard bátorsága elpárolgott. Reflexzerűen egyenesen állt, ami majdnem üdvözlésnek tűnt. Admirális, a titkár várja az önértékelési megjegyzéseit, mondta Ruins. Mondja meg neki, hogy a kocsiból fogok hívni, válaszoltam. Elindultam, és a sarkaim folyamatosan kopogtak a padlón, mint egy metronóm. Mögöttem azok az emberek, akik korábban nevetettek rajtam, csendben ültek, figyelve a kényelmük romjait. Egy második pohár esett le és tört össze, mint egy írásjel a társadalmi rend végén, amelyet éppen újraírtak.
Senki sem állt fel. Senki sem szólt. Csak Ruins lépéseinek visszhangja töltötte be a csendet, miközben kihúzott egy széket, hogy ott üljek a vacsoraasztalnál. A csillogó terem varázsa egy pillanat alatt eltűnt. Olyan érzés volt, mintha egy háborús szoba lenne, kristályba és vászonba álcázva. A gyertyafény a titkos mappán lévő piros betűkre világított. A vendégek, akik néhány perccel korábban Richard Lellel kocintottak, most a tányérjukra meredtek. Egyenletesen kezdtem, a hangom hideg és pontos volt. Emer Lell, az Atlas projekt adatai jelentős eltéréseket mutatnak. Az ön cége teljesítménymutatói nem egyeznek a haditengerészet rendszereivel. Richard megfagyott. Helen annyira megszorította az étkészletét, hogy a körmei nyomot hagytak az anyagon. Javítani fogja a problémát a következő negyedévben, folytattam. Vagy a szerződéseit felfüggesztjük a vizsgálat idejére. Ruins egy másik dossziét nyitott ki, és határozottan beszélt. Asszonyom, a titkár kérte az ön előzetes megjegyzéseit a hétfői bizottságra. Megkapja őket, válaszoltam. Találkoztam Richard tekintetével. És még egy dolog, tanítsa meg a fiát, hogy tisztelje, mielőtt beszél. Őszön a földre nézett, az arca borszínű volt. Moly szeme csillogott. Helen próbálta formálni a szavakat, de egy sem jött. Richard nehezen nyelt. Igen, admirális. Természetesen teljes mértékben együttműködünk. Ruins becsukta a mappát és üdvözölte. Admirális, az autó készen áll, köszönöm, parancsnok. Felálltam, felvettem a kabátomat, és megfordultam a teremben. Jó estét mindenkinek. Senki sem mozdult. A vállamon lévő aranyzsinór megcsillant a fényben, egy csendes tekintély, amit sosem fognak megérteni. Mögöttem egy pohár összetört, és azon tűnődtem, hogy valaki elejtette, vagy egy világ tört darabokra. Egy hónappal később visszatértem Washingtonba, a Pentagon hideg fénye minden fehér felületen visszatükröződött, ahogy végig sétáltam a végtelen folyosókon. A levegő mindig ugyanazt a csendes feszültséget, fegyelmet, titkosságot és rendet hordozta. A konferenciaterem hosszú asztalán egy fekete betűkkel bélyegzett fájlhalom feküdt. Atlas projekt teljesítményértékelés. A felügyeleti bizottság már ülve volt, amikor beléptem. Peterson tábornok felnézett, a hangja stabil, de jóváhagyó. Crawford ellentengernagy. Jó munka az Atlas kitetszéggel. Bólintottam. Köszönöm, uram. Rövid, szakmai. Többre nem volt szükség. Senki sem említette Nepövölgyet. Senki sem gyanította, mi történt ott. És ez rendben volt. Az én világomban a becsületnek nem volt szüksége közönségre. A jelentés következtetései világosan álltak az első oldalon. A Lovell Dynamics teljes mértékben együttműködött. A belső rendszerek most meghaladják a haditengerészet benchmarkjait. Richard Lell megtartotta a cégét, de elvesztette azt a gőgöt, ami egykor meghatározta őt. Az a fajta veszteség, ami nem hagy heget, de mégis megváltoztat egy embert. Megtanulta, milyen az alázat, anélkül, hogy nekem kellett volna tanítanom. Másnap reggel egy vastag boríték érkezett az irodámba diplomáciai csatornákon keresztül. Nem volt rajta kormányzati pecsét, sem hivatalos fejléc, csak a nevem, kézzel írva fekete tintával. Bent egy levél volt egyszerű levélpapíron. Crawford ellentengernagy. Köszönöm, hogy lehetőséget adtál arra, hogy helyrehozzuk. A fiam, Őszön, múlt héten belépett a haditengerészethez. Azt mondja, meg akarja tanulni, mit jelent az igazi vezetés. Richard Lell. 3-szor olvastam el, nem azért, mert örömet okozott, hanem mert valami mélyen belül rendeződött. Egy csendes megerősítés, hogy az igazi kárpótlás sosem a büntetésből, hanem a felismerésből fakad. A levelet a fiókba csúsztattam az íróasztalom tetején, apám régi jelvénye mellett,
amit azóta őrzök, hogy meghalt. Ő mindig azt mondta, a tenger megalázza azokat, akik azt hiszik, hogy parancsolnak neki. Ott állva, a tompa lépések hangja visszhangzott a folyosón, végre megértettem, mit jelentett. Az ember, aki egykor gúnyolta a lányos haditengerészeti munkámat, elküldte a fiát, hogy ugyanazt az egyenruhát viselje, amin nevetett. Nem volt szükség bosszúra. A dagály már megfordult, és az óra megvolt. A naplemente San Diegóban aranyszínben égett, olyan aranyban, ami nem csillog, hanem ragyog, sóból, fémből és időből kovácsolva. Álltam a mólón, nézve a hajókat, amint a horizonton elnyúlnak, szilusztjaik szilárdak és mozdulatlanok a halványuló fényben. A tengeri szél éles volt a sótól, húzva a fehér kabátom szegélyét, ahogy mindig is tette egy indulás előtt. A dokk alatt a kis hullámok acéljukaknak csapódtak, egyenletesen, mint egy szívverés. Ismerős talaj, életre kelt. A telefonom rezgett a zsebemben. Egy új üzenet. Büszkék vagyunk rád, Blanc. Moly kérte, hogy mondjam ezt Helen nevében. Meretten néztem a szavakra. Ezek a néhány sor egykor talán összetörtek volna. Évekkel ezelőtt sírtam volna attól az ötlettől, hogy a nővérem végre azt mondta, büszke rám. De most, ott állva a csendes óceán mellett, ahogy a nap utolsó fényében ragyogott, csak egy csendes nyugalmat éreztem. Kicsit mosolyogtam, és kikapcsoltam a képernyőt. Néhány elismerés túl későn érkezik ahhoz, hogy számítson, mégis éppen időben, hogy megerősítse, már nincs szükséged rájuk. Elraktam a telefont, és felemeltem a tekintetem a nyílt víz felé. A nap egyre alacsonyabbra süllyedt, parázs olvadt a horizontba. Azt gondoltam, gúnyolódtak a haditengerészeti munkámon, de a haditengerészet formált azzá, aki vagyok. Egy sirály vágott át az égen, fehér szárnyai elérték az utolsó fényt, mielőtt eltűntek a mélyülő kékben. Mögöttem a csizmák acélon való zaja halkan visszhangzott. Ruiz néhány lépésnyire állt, sapkája a karja alatt, egyenes és biztos tartással. Asszonyom, a hajója készen áll, mondta. Felé fordultam, egyszer bólintottam, induljunk. Felemelkedtem a fémlépcsőkön, a sarkaim ritmusa egyenletes volt, mint egy dobvonal, visszhangzott a fém ellen. Minden lépés magával hozta mindazt, ami előtte történt, és a következő szabadságot. A fedélzet felém emelkedett, a motorok halk zümmögése vibrált a lábam alatt. Olajszagot éreztem, és láttam, hallottam a tengerészek alacsony moraját, ahogy készültek az indulásra. Mögöttem a haditengerészeti zászló kifeszült, keményen csattogott az esti szélben. Az aranyfény ráömlött, mint egy áldás, végigfolyva a vállamon. Hosszú pillanatig csak ott álltam, rend nélkül, állarc nélkül, közönség nélkül, csak az a nő voltam, akivé váltam, nézve az életet, amit a saját csendes ellenállásommal építettem. És abban a csendben béke volt. Nem az a fajta, amit a győzelem után találsz, hanem az, amit akkor érdemelsz ki, amikor abba hagyod, hogy bizonyítani akard, hogy te